Ezzel a zenével szeretne kedveskedni a Bozsányi Erik édesapjának, a Bozsányi Albertnak, és ezzel a zenével szeretné kifejezni, hogy mennyire szereti, és köszönő, hogy mindig vele van és számíthat rá. Hát fogadd ezt a dalt sok szeretettel, és innen mondja az Erik: Helyszedek apám mindenkinek, százféle virágot, apám, te állj. A legszebbet néked adom, csak arra csak arra kérlek, apám, szeresd nagyon. Ezért mondom, innen mondja Erik az édesapja felé: mert szeretlek, apám, téged.